Sziasztok! Ez most egy különleges videó, mert nem csak én beszélek. Egy beszélgetést láthattok Luca Lamparielloval, aki poliglott, nyelvi coach, és magyarul is tanul. Minden héten beszélgetünk egy kicsit magyarul, és Luca engem mindig nagyon-nagyon inspirál. Most a magyar tanulásról beszélgettünk, és remélem, hogy ez nektek is hasznos lesz, és inspiráló. Szia Luca, hogy vagy? Szia Petra, jó reggelt, nagyon jó, köszönöm szépen. Süt a nap, nagyon szép az idő a Rómában, de ez normális az áprilisban, de neked mondtam, hogy ez nem ugyanaz a Magyarországon, ez a kicsit hideg. Nem, borzasztó idő van. Reggel szerintem 3 fok volt. De biztos vagyok benne, hogy a májusban nagyon szép lesz, nagyon szép az idő lesz. Igen, már nagyon várom. Igen. Egy kicsit beszélgetünk most arról, hogy te hogyan tanulsz és miért tanulsz magyarul, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon érdekes téma mindenkinek, aki most néz minket, és mivel te egy nagyon tapasztalt nyelvtanuló vagy, ezért nagyon érdekes, hogy neked milyen tapasztalataid vannak. Az első kérdésem az, hogy nagyon sok nyelvet beszélsz, és az első kérdésem, hogy miért választottad a magyart, amikor magyarul kezdtél tanulni? Ez nagyon jó kérdés. Általában az első alkalom, amikor Budapesten voltam, ez az a 10 évvel ezelőtt, és nagyon tetszett a város általában. Nem csak a város, az atmoszféra, az emberek, és hogy hogyan hangzik a nyelv. És nekem magamnak mondtam, hogy ez nagyon érdekes ország, nagyon érdekes atmoszféra, kultúra, és tudom, hogy nincs messze, Magyarország általában nincs messze az Olaszországról, azt jelenti, hogy ez a repülőm ez a 1 óráig, kicsit több, mint igen. 1 óra, azért sokszor voltam Budapesten, és nekem mondta, hogy az emberek, a fiatalokat Budapesten, főleg a Budapesten, a fővárosban beszélnek folyékonyan angolul, de az emberek általában nem beszélnek angolul vagy más nyelveket, és magam mondtam, hogy ez nagyon érdekes lenne, hogy tanulják a magyar nyelvet. És sokszor hallottam, hogy a magyarok és a más külföldiek mindig mondják, hogy ez nagyon nehéz, ez a nagyon nehéz megtanulni és folyékonyan beszélni magyarul. És szerintem ez nehéz, de a magyar más. Magyar nem nehéz, mindig mondom, hogy magyar más, az nyelvtan általában ez a kicsit más, de ez nem problématikus, ez nem a probléma. Ha szeretnél egy nyelvet megtanulni, ez nem fontos, ha ez a nyelv nehéz vagy nem nehéz. És rájöttem arra, hogy ez nagyon szép, nagyon szép a magyar nyelv, és szerencsére a veled beszélgetünk kicsit egy alkalommal minden héten. Sajnos nem lehet minden nap beszélni, mert sajnos nem élek, Magyarországon élek, de szeretnél töltetni a Magyarországra, költözni. Aha. A Budapestre költözni és ott élni. Még látjuk, mi történt, mert a pandémia miatt nem lehet utazni. Nem lehet most a Magyarországra utazni, nem? Szerintem nem. És az utolsó alkalom, amikor Budapesten voltam, sajnos az a november, ez a majdnem 2 nyelv ezelőtt, sajnos. De még látjuk, mi történt, remélem, alig várom, remélem, hogy a Budapestre, nem tudom, a júniusban, vagy a szeptemberben utazhatok, még látjuk, nem tudom. Igen, szerintem nyáron már lehet utazni, azt gondolom. Igen. Reméljük. Igen. Nyáron, remélem.
Azt hiszem, szerintem az egyik legnehezebb dolog a nyelvtanulásban a motiváció. Ugye a nyelvtanulás ez egy nagyon hosszú folyamat, nagyon hosszú ideig tart, és neked mi segít a motiváció fenntartásában? Mi segít abban, hogy ne veszítsd el a motivációt? Nekem a legfontosabb az, hogy az emberekkel, hogy az lehet használni a nyelvet az emberekkel. Ez nekem legalább, ez nagyon fontos, azért például a veled beszélgetünk a magyarul és a más tanárral, de általában az ötlet, hogy a Budapesten vagy a Magyarországon általában fogok élni, nekem ez a nagyon fontos motiváció. Az jelenti, hogy az emberek, akiknek nincs motiváció, az emberek, akik nem tudják, miért elkezdtünk beszélni, megtanulni a nyelveket. És én, legalább az én esetemben pontosan tudom, miért elkezdtem beszélni, vagy tanulni a nyelvet. Például emlékszem arra nagyon jó, mikor az ember kérdezt tőlem, miért magyarul? Miért szeretnél tanulni? Ez az a senki beszél magyarul, és nekem, és én mondtam, 10 millió ember Magyarországon magyarul beszél, és nekem ez a legfontosabb motiváció, nem csak természetesen ez a kultúra, ismerni, az új kultúrát és az országot általában, de az emberekkel beszélgetni. Ez a nagyon jó, hatalmas motiváció nekem. És hogyan volt? It was always like this? Így volt? Mindig volt. Mindig így volt. Igen. Értem. És nagyon sok diáknak probléma, hogy amikor kezdő diákok, akkor találnak könyveket, meg segítséget, de amikor már jól beszélnek magyarul, akkor nagyon nehéz találni anyagokat. Te miket szoktál használni, vagy mi a szisztémád, mi a rendszered? Azt tudom, hogy van 2 tanárod is, ugye? Tehát nem csak velem beszélgetsz, hanem egy másik tanárral is. Igen. A veled és a más tanárral, az Anita. És nekem a legfontosabb az, hogy az emberekkel beszélni, ez nagyon fontos, de sajnos a tény, hogy nem Magyarországon élek, az jelenti, hogy nem gyakran beszélek magyarul, az 2 alkalommal hetente. De a legfontosabb nekem, hogy ez a picit, minden nap tanulok. Például nem tudom, ez a nagyon fantasztikus videókat nézek, például a YouTube-on, és leírok, a dolgokat leírok. Aha, ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Sajnos egy évvel ezelőtt rájöttem arra, hogy ezt próbáltam találni az anyagot, érdekes anyagot, például a doku, a YouTube-on a videókat, de rájöttem arra, hogy nincsenek felirat, az a több videóknak nincs felirattal sajnos, de azért döntöttem, hogy oké, várj, Luka, lehet nézni a rövid videókat, és a felirattal, például találtam a videókat, és a rövid szöveget, és lassan, step by step, lassan... Lépésről lépésre.
Igen, lépésről lépésre tanulok, minden nap tanulok, mert az emberek, általában a diákok mondják, mindig mondják, és kérdesük tőlem, kérdesek tőlem. Kérdezik tőlem. Kérdezik, mikor fogok beszélni folyékonyan. És nem a probléma, ez szerintem nem nagyon jó kérdés. Az legfontosabb az, hogy tanulják minden nap valamit a nyelv, a magyarral vagy a más nyelvekkel tanulják. Ez a legfontosabb neked. És később, ha a lehetőség van például a Magyarországra utazni, vagy a más országokra utazni általában, ez szuper. Fogsz beszélni, fogod beszélni, képzés, you will be able to, képzés. Képes leszek. Képes leszek minden nap beszélni. Ez az legfontosabb. Lombkato, ez a poliglotta, mindig mondta, hogy mindig érdemes a nyelvet tanulni, még akkor, ha kicsit, az a pár szót. Igen. Igen. Most már te nem csak pár szót beszélsz, hanem ugye nagyon jól beszélsz magyarul, és azt szeretném kérdezni, hogy emlékszel olyan sztorira, amikor sikerélményed volt, hogy most de jó, hogy magyarul tanulok, és milyen jó, hogy magyarul tudok beszélni. Volt ilyen? Igen, szeretném kicsit a érdekes történet elmondani. Ez a történet pontosan egy évvel ezelőtt, és kicsit több, ez a márciusban a pandémia éppen köztudott, és emlékszem nagyon jó arra, hogy a boltban voltam, és láttam, hogy egy pár, az a srác és a lány próbáltak elmagyarázni az más embereknek, akik ott volt, valamit próbáltak elmagyarázni, és közebb mentem hozzájuk, és kérdeztem tőlük, honnan jöttetek, honnan jöttetek, és magyarról, és kezdtünk el magyarul beszélni, és nekünk az a hatalmas meglepetés volt, hogy az olasz magyarul beszél, és nekem mondták, hogy szeretnél venni a jegyezet, az egyek, a buszjegyet. Buszjegyet szeretnének venni? Igen, mert kellett a jövő következő nap kellett menjünk a repülőtérre, és a Budapestre jönni. És sajnos nem lehet a buszon. A vasárnap volt, és általában nem lehet venni a buszon a jegyet, a buszjegyet. Azért találtam, szerencsére találtam a két egyet a pénzárcámban, és adtam nekünk, és nagyon örültek, hogy nem csak találkoztunk egy emberrel, vagy ők örültek, hogy az emberrel, hogy egy emberrel találkoztak. Aki magyarul beszélt, mert általában nem angolul nagyon jó folyékonyan beszéltünk angolul, és hogy a tény, hogy adtam, nem pénzt akartam egyáltalán, és két egyet adtam azért. Ez nagyon érdekes, és emlékszem, hogy
gondoltam, oké, Katolomb igaz volt. Ez érdemes, mindig érdemes a nyelveket általában beszélni. Egy kicsit, kicsit, de nagyon jó volt, nagyon érdekes. Igen, a magyarok mindenhol ott vannak. De tudod, hogy ha beszélsz magyarul, általában ez a hatalmas, nem hatalmas, a Magyarországon, ha magyarul beszélsz a fővárosban, a Budapesten, oké, ez az oké, de oké, a külföldiek, akik itt él, magyarul beszél, de az Olaszországban nem, ez ugyanaz. Igen. De Igen. nem szürreális. Szürreális, nem sok ember beszél magyarul. Főleg az emberek, akik nem érnek, nem Magyarországon érnek, miért? Miért beszélni magyarul, de nagyon-nagyon érdekes nekem, és fantasztikus. A nev szerintem ez nagyon mindig érdemes tanulni valamit, bármint tanulni. Bármit tanulni. Aha, jól van. És a más érdekes történet az a Budapesten, mikor Budapesten voltam 5 évvel ezelőtt, 4 évvel ezelőtt, nem emlékszem pontosan. Láttam, nem tudom, hogy ez a Budapesten az udvar. Az udvarban voltam, ez az udvarban, ez a Budapesten, ez a tipikus. Aha, igen. Ez a belső udvar, arra gondolsz? Igen, és láttam a nőt, az ős, a régi, nem régi. Nem, idős. Az idős nőt, az idős nőt, ez természetesen sem, egy szót sem beszélt angolul, és emlékszem, hogy arra, hogy nem nagyon folyékonyan beszéltem akkor, de próbáltam beszélgetni veled, és nagyon érdekes volt. Ez nagyon fantasztikus, hihetetlen érzés, hogy lehet kommunikálni más emberekkel, és ez fantasztikus, mert tudom, hogy ez az ős generáció nem beszél, nem csak a Magyarországon, ez történt, az ugyanaz történt az Oroszországban és más országokban, ahol az emberek általában nem beszélnek angolul, a Franciaországban, a Spanyolországban, stb. Ez a fantasztikus, hihetetlen érzés, hogy beszélsz a helyi nyelvet, a helyi nyelvet beszélsz az emberekkel, akik nem beszélnek más nyelveket. Igen. Jól van. Köszönöm szépen, Luka, hogy beszélgettünk egy kicsit. Remélem, hogy sok embernek segít a magyar tanulásban, meg a nyelvtanulásban is. Igen, szívesen. Köszönöm szépen. Szívesen, és szép napot, és a jövő héten találkozunk, és beszélgetünk a nagyon érdekes más témákról. Igen. Köszönöm szépen. Szia. Szia. Ciao. Szia. Remélem, hogy tetszett a beszélgetés, és motiváló és inspiráló volt. Ha szeretnél még több magyar nyelvű videót, iratkozz fel a csatornámra, vagy csatlakozz az Easy Hungarian magazinhoz a Patreonon. Ha úgy érzed, hogy még több motivációra van szükséged a nyelvtanuláshoz, akkor kövesd Lukát itt a YouTube-on, vagy nézd meg a honlapját. A linkeket a leírásban megtalálod. Szia!